Június 9-én érkezik számunkra az iOS 19. Ez az Apple-nek a következő operációs rendszere, a nagy frissítés. Az iOS 7-hez lehetne hasonlítani ezt az upgrade-et, ami következik az iPhone-okkal. Ha nagyon menő töltőállomásokat keresel a telefonodhoz, akkor az iPhoneMagyarország.hu-n most akciósan megtalálod őket. Ugyanis 15% kedvezmény minden töltőállomásra, használd az Apple Charge kuponkódot, és limitált ideig élvezheted a 15% kedvezményt az összes töltőállomásra. Június 9-én érkezik az iOS 19. Ez most már hivatalos, ez most már biztos, ugyanis az Apple bejelentette a WWDC-t, ami a Worldwide Developers Conference, amikor is az Apple csak szoftverre fókuszál, és bemutatja nekünk, hogy milyen újdonságokat tervez a következő évbe. Tavalyi évben mutatták be nekünk az iOS 18-at, köztük az Apple intelligenciát is, ami hát eléggé nagy csalódás volt. Kíváncsi vagyok, hogy idén mi lesz az az extra funkció vagy feature, ami érkezik számunkra. Hölgyek és urak, fiúk és lányok, manyuskák és manyusnék, szevasztok, ez itt az Apple Pie, én pedig Joe vagyok, és a mai videóban iOS 19-ről beszélünk egy kicsit, mert most már elég sok információt lehet látni a neten azzal kapcsolatban, hogy milyen is lesz ez az új operációs rendszer. Vannak képek, hogy új kör alakú ikonok lesznek, vannak olyan képek, hogy egy ilyen átlátszó, üvegszerű, Vision Pro-szerű operációs rendszert kapunk, és amit eddig megszokhattunk az iPhone-októl, az megszűnik létezni, és gyakorlatilag egy olyan frissítés előtt állunk, mint annó az iOS 6-ról az iOS 7-re. Lehetséges ez? Lehetséges még egyszer egy ekkora változást elhozni az iPhone-okba? Lehetséges az, hogy az Apple minden bug ellenére, ami most jelenleg van az iOS 18-ban, arra fókuszál, hogy egy új megjelenést hozzon számunkra, és ez legyen az új extra funkció? Kíváncsi vagyok. Oké, szóval, ahogy ezt az intróban is elmondtam, az iOS 19 az június 9-én érkezik, az Apple kiküldte a meghívókat, vagy hát az értesítést, hogy ekkor lesz a WWDC. Ugye ez egy több napos folyamat, ilyenkor a fejlesztők oda mennek az Apple-nek a központjába, és tartanak mindenfajta konferenciát és beszélgetést arról, hogy milyen új operációs rendszer cuccok vannak, és hogyan lehet felkészülni a fejlesztőknek arra, hogyha szeretnék ezeket az új funkciókat igénybe venni az alkalmazásaikkal. Itt szokták nekünk bemutatni az iOS-t, az iPadOS-t, a macOS-t, a watchOS-t, a tvOS-t, a homeOS-t, és a visionOS-t, igen, és még egyéb sok minden mást. Idén a legizgalmasabb dolog az, hogy valószínűleg egy új dizájnt fog kapni az iOS, méghozzá egy visionOS-szerű megjelenése lesz ennek az egésznek, és ez már egy kicsit a meghívón is látszik, hogy ez az ilyen átlátszó, transzparensebb ikon van, ahol hát ilyen üvegszerű az egésznek a hatása. Na most a kérdés az, hogy valójában hogyan is fog ez kinézni. Most az FPT, azaz Front Tech, akinek egész jó track recordja van arról, hogy a különböző leakeket hogyan publikálta, és hogy milyen forrásai vannak, állítólag elkészítette számunkra azokat a rendereket, ami alapján láthatjuk azt, amik ők láttak bizonyos leakekben, hogy hogyan néz ki az iOS. És nem is szeretném húzni tovább az időt, így fog kinézni az új iOS. Na most, ez nem feltétlen annyira nagy változás az előzőhöz képest, tehát itt egy csomó mindent észreveszünk. Az egyik az, hogy az alkalmazásokon belül egy kicsit, még egyszer mondom, ez az ilyen üvegszerű dolog van. Azonban, hogyha megfigyeltük az Apple-nek a nem rég publikált alkalmazásait, köztük az Apple Invites-ot, illetve az Apple Sport alkalmazást, ott ezek az elemek már jelen vannak. Tehát, hogyha megnézzük az Apple Invites-ot, az is egy teljesen máshogy kinéző alkalmazás az Apple-nek az eddigi alkalmazásaihoz képest. Tehát nem az a lapos, kétdimenziónális alkalmazásról van szó, ami egy ilyen nagyon leegyszerűsített, nagyon minimalista, hanem egy kicsit ez az ilyen üvegszerű, kicsit ilyen átlátszóbb verziót látunk itt a sport alkalmazásban. Most ezt a dizájnt képzeljétek el az összes gyári alkalmazásban. Az egyik kedvencem talán az a klaviatúra, és amúgy tök furcsa, hogy FPT is, meg én is így arról beszélünk, hogy az iPhone-nak egy új kinézete lesz a klaviatúrán. Tehát sokat gondolkozom azon, hogy akarunk-e egyáltalán új dizájnt. Ez nyilván most már talán 12 éve, 13 éve van ugyanaz a dizájn, és unja az ember, de ettől függetlenül lehet, hogy
érdekesebb lenne az, hogyha az Apple azt csinálná, amit a Snow Leopard, tehát a macOS Snow Leopardnél tett, hogy nem 100, nem 200, nem 500 új frissítést hozott el számunkra, meg új funkciót, hanem nullát, és egy évet csak arra fókuszálna, hogy mindenfajta bugot megoldjon a készülékbe. Most például volt egy olyan bug, majd nem tudtam megnyitni a kamerát, bizony. Tehát megnyitom a kamerát, és 10 másodpercig semmi nem történik. Ezek komoly bugok egy 600 000 forintos telefonnál. És a macOS Snow Leopardben csinálta azt, hogy semmilyen fajta újítást nem hozott, és egy évig csak arra fókuszáltak, hogy mindenféle bugot azt eltüntessenek. De most az Apple akkora hátrányban van most jelenleg itt az Apple intelligenciával is, semmilyen új funkciót nem tudott nekünk elhozni, azok közül, amit megígért, nagyon nem semmiet, de jó sokat nem tudott elhozni nekünk azok közül, amit megígért. Ennek köszönhetően szerintem sokkal reálisabb lenne az, hogyha nem azzal foglalkoznának, hogy új dizájnja legyen az operációs rendszernek, hanem azzal, hogy oldják meg a bugokat. Bár értem én. Érkezik nekünk az iPhone 17 Air. Könnyű, ultravékony, ultra modern telefon. Ehhez egy új operációs rendszer dukál, ehhez egy új megjelenés dukál. Lehet, hogy az, hogy így néz ki a telefon, az azért van, mert a 17 R-rel fog ez elérkezni számunkra. Na most mivel itt ilyen üveglapokról beszélünk a telefonnak a megjelenésénél, lehetséges, hogy egy olyan funkció is belekerül ebbe az egészbe, mint ami az Apple Card, illetve az Apple Cash Card esetében is van, hogy ahogy döntjük a telefonunkat, úgy a fény különböző helyeken csillan meg. Ez lehet, hogy egy kicsikét gicses lenne, de amúgy adnám az ilyen új funkciót. Továbbá beszéljünk arról, amit igazából a legtöbbet látunk, hogy milyen lesz a kinézete az ikonoknak. Ugyanis nagyon sok renderen azt látjuk, hogy kör alakú ikonok lesznek, nagyon sok renderen azt látjuk, hogy ezekből a négyszög kör alkalmazásokból egy teljesen szép ilyen Apple Watch-szerű kör alakú alkalmazásokat csinálnak nekünk, ugyanúgy, hogy az a Vision Pro-n is van, és az Apple Watch-on is van. Állítólag a leakek alapján nem fog változni az alkalmazásoknak a megjelenése. Dizájnban egy kicsit igen, azonban megjelenésben nem kell kör alakú alkalmazás ikonokra számítani. Ami szerintem teljesen rendben van, ugyanis a telefon maga egy négyszög, tehát hogy itt nem érzem azt, hogy annyira passzolna egy kör alakú ikon, bármennyire is szeretnénk az újdonság érzete miatt, hogy ez így legyen, valószínűleg nem így lesz. Ami tovább érdekes az iOS 19-el az, hogy a tavalyi hatalmas nagy bukta ellenére idén milyen újdonságokat vállal az Apple. Miket akar az Apple intelligenciába elhozni? Tavalyról még mindig nagyon sok mindennel tartozik számunkra, és igaz, tavaly mondta, hogy ez nem egy egyszeri update lesz, és onnantól kezdve van, hanem egy folyamatos frissítés, ki tudja meddig. Azonban akkora hátrányban van az Apple, hogy muszáj valamit csinálnia, mert egyelőre ez szégyen, ami történik. Nincsen semmilyen új funkció. Az egész iPhone 16-os line-up arra volt építve, hogy Apple intelligencia, ami nem is volt elérhető a megjelenés alatt. Úgyhogy botrányos, ami történik. Az iOS 19 az egy nagyon-nagyon érdekes operációs rendszer lesz, ugyanis vagy azt mondják, hogy oké, mindenfajta bugot megoldunk, kicsit szebbé tesszük az operációs rendszert, vagy azt mondják, hogy hát nézzétek, igen, vannak ezek a leakek, nem csinálunk semmit, csak a bugokat oldjuk meg, és 100%-kal arra fókuszálunk, hogy az Apple intelligencia is rendben legyen, hogy az összes bug a telefonon is rendben legyen, és egy használható iPhone legyen a kezünkben. Szóval összességében június 9-én érkezik az iOS 19, igen, természetesen nem mindenki számára, hanem a fejlesztők számára, ez majd szeptemberben lesz letölthető, addig is ott majd érkeznek a béták, azonban előtte ne felejtsétek el, hogy jövő héten érkezik nekünk az iOS 18.4, ahol Európában végre lesz Apple intelligencia az átlag felhasználó számára is, különböző nyelveken, természetesen magyar nyelven nem, de egyszer talán reménykedhetünk abba, hogy a magyar is bekerül ide, hogyha már tényleg minden egyes mesterséges intelligencia tökéletesen tud beszélni magyarul, nem értem, hogy az Apple ezt miért nem tudja meglépni.